Esküszöm az élő Istenre, hogy Szuhanics Mihály, akinek most Isten színe előtt kezét fogom, szeretem. Én Szuhanics Mihály, esküszöm az élő Istenre, hogy Kis Nikolettát, akinek most Isten színe előtt kezét fogom, szeretem. Szeretetből veszem hozzá, Isten törvénye szerint feleségül. Hozzá hű leszek, vele megelégszem, vele szentül élek, vele tűrök, vele szenvedek. és őt sem egészségében, sem betegségében, sem boldog, sem boldogtalan állapotában, holtomig vagy holtáig hitetlenül el nem hagyom, hanem teljes életemben hűséges segítőtársa leszek. Hiszen tavaly ősszel, azzal az ürüggyel, hogy nézzék meg, és ő hadd fotózhassa le a napfelkeltét, hajnali 3:30-es indulással, takaróval és meleg kakaóval felszerelkezve, a csúcsra érve letérdelt, és megkérte szerelmi kezét, aki természetesen boldogan mondott igent. Kedves Niki és Misi, kérlek benneteket, hogy forduljatok egymással szembe, és fogjátok meg egymás kezét. Ez az igen nem csak egy napra szól. Ez egy ígéret, egy döntés. Egy út, amit mostantól együtt jártok végig. Néha napsütésben, néha esőben, de mindig egymás mellett. Kijelented Kis Nikoletta mennyasszony, hogy az itt jelenlévő Szuhanics Mihály vőlegényeddel házasságot kötsz. Igen. Köszönöm. Kijelented-e, Szuhanics Mihály vőlegény, hogy az itt jelenlévő Kis Nikoletta mennyasszonyoddal házasságot kötsz? Igen. Köszönöm. Az előttem is a jelenlévő 2 tanú előtt tett egybehangzó nyilatkozatok alapján megállapítom, hogy Szuhanics Kis Nikoletta és Szuhanics Mihály házastársak. Kérem nézzetek közelebb, és húzzátok egymás ujjára jegygyűrűtöket, viseljétek hűséggel és szeretettel. A házasságotok első perceiben fogjátok meg újra egymás kezét, nézzetek egymás szemébe, és az igen pecsételjétek meg az első hitvesi csókkal. Gratulálok! Lehet tapsolni. Kedves szülők, engedjék meg, hogy én tolmácsoljam gyermekei gondolatait. Hisz csak tegnap volt, hogy megszülettünk. Fiatal szerelemből bort tett a vízi testünk. Majd elillant az idő, és most itt állunk. Hálát adva nektek, mielőtt messze szállunk. Kinőtt a szárnyunk és hív az él, de magabiztosan hagyjuk el a fészket, mert megtanítottátok, értékes, hogy élünk, és a harcolni merünk, bármit elérünk.